Sorozatom most következő részében egy újabb védett és egyéb iránt mészkelvelő fajt tudok bemutatni, hiszen a hétre néhány tövel kisfészkű hangyabogáncsnak már előbújt. Maga a nemzetség, a Jurinea, a magyar nevét, a hangyabogáncs nevet onnan kapta, hogy az ebbe a nemzetségbe tartozó fajok virágait különböző hangyafajok sűrűn látogatják. Természetesen rányomottan gyapjas fészkű faj. Levelei szárnyasan szeldeltek. Területen rengeteg példánya jelent már meg a köris leveli nagyezerjófűnek is, ő is egy mészkedvelő és szintén védett fajunk. Levelei kissé bőrszerűek, tele vannak olajjáratokkal, megdörzsölgetve őket, igen erőteljes, ám mégis kellemes, citrusos illatot áraszt. Virágzata végálló, itt még csak bimbós állapotban látjuk, bimbói bordók, és hogyha közelebbről megnézzük őket, akkor mirigyektől érdesek. Érdekessége még a fajnak, hogy megtaláljuk régi orvosságos könyvekben, ahol gyakorta 1000 édes fűnéven hivatkoznak rá, és akkoriban gyomorbajokra ajánlották. Természetesen ezzel nem érdemes élni, hiszen egyrészt védett fajról van szó, hogy nem szabad, hogy bármilyen kárt okozzunk benne, másrészt egy mérgező növény, ami különösen erősen allergén tud lenni, főleg a virágzás időszakában. No és orchideák szempontjából sem volt hiába való ma kijönni, hiszen a naposabb helyeken a bíboros kosbor néhány töve is kinyílott már. Így néhány jellegzetességét e fajnak is meg tudom most mutatni. Az egyik, amiről már a korábbi részben is beszéltem, és itt most látható is, az a bíboros futtatású szár. Érdemes magát megnéznünk a virágzatot is, itt jól láthatóan a lepellevelek, azok bordón erezettek és pontozottak. Mindjárt ráközelítek. Érdemes megnézni a mézajkat is. Itt világos alapon bíboros színű szőrpamatokat látunk, és elsőre 4 karéjúnak hihetnénk a mézajkat, bár valójában nem erről van szó, hiszen 3 karéjú, csupán a középső karé 2 további részre oszlik. Kijöttem, nem gondoltam volna, hogy találkozom vele, hiszen virágzása általában májusra esik, de bizony, itt már virágzik a piros pozdor. Ő is egy mészkedvelő, védett fajunk. A videó elején bemutatott kisfészkű hangyabogáncshoz hasonlóan ez a faj is a fészkes virágúak családjába tartozik. Szára rendszerint 1-4 fészkű, levelei keskenyek, szálasak, virága halványlilás, esetleg enyhén rózsaszínes beütéssel, ám nem ez a legérdekesebb. Találkozunk vele bárhol, nagyon érdemes közel menni, lehajolni és megszagolni, hiszen igen finom, kellemes, ugyanakkor enyhe kakaóillatot áraszt a virág. Múltkor ugyan már beszéltem róla, de zárásképp mutatnám, hogy milyen dúsan előjött már az agársisakos kosbor erre a hétre.